két hete még asszállyal küzdöttünk, azóta viszont rengeteg eső esett. Nem csak idehaza, a megyénkkel szomszédos országokban is sokszor volt szükség az esernyőkre az elmúlt két hétben. Folyóink ukrajnai és romániai vízgyűjtő területein egy átlagos havi csapadék mennyiség 1,5-szerese hullott le. Ennek hatására a Tiszán és a Túron is megemelkedett a vízszint és árhullámok vonulnak le. Emiatt a hazai szakaszokon készültség lépett életbe. Ennek kezelése a vízügyi igazgatóságoktól komoly, jól szervezett munkát igényel. Nappali figyelőszolgálat van, besülítjük az észleléseket, gyakorlatilag az árhullám érkeztével lezárjuk a zsilipeket, tehát biztosítjuk, hogy az árhullám le tudjon vonulni a területünkről, folyamatosan figyeljük a vízgyűjtő állapotát, hidrológiai előrejelzéseket készítünk, ezeket kiadjuk, értesítjük a felettes szerveket, lakosságot, ugye a árvízzel, a első fokú árvízszint felett már elönti a hullámteret a víz, itt ugye mindenkit mozgósítani kell, hogy hagyja el a hullámteret, tehát az üdülőket, az esetleges kirándulóhelyeket, az üdülőhelyeket áramtalanítani kell, tehát fel kell készíteni a lakosságot erre az árvízügyi helyzetre. Nyilván így bekapcsolódnak a társszervek is, a katasztrófavédelem és az önkormányzatok is. Az itthon lehullott eső inkább belvizet okozott. Tiszabece térségében jelentős mennyiségű vizet emelnek át a Tiszába. Míg azonban a mélyebben fekvő területeken a belvíz ellen védekeznek, van, ahol vízpótlást kell végrehajtani a megyében, készülve az újabb asszályhelyzetre. Ilyen például a Tisza Szamos köze, de a Nyírségben is maradtak tározók üresen. Sőt, az igazgatóság teljes területén is csak mintegy 50%-os ezek átlagos feltöltöttsége. Az osztályvezető elmondása szerint a folytatásban hosszabb távon javulást várnak csapadék terén, de még júniusban is eshet nagyobb mennyiség, amit táplálhatja a levonuló árhullámot. Ez pedig hosszan elnyúló védekezés követel meg a feti víziktől és természetesen a többi vízügyi igazgatóságtól is. A folyókon rengeteg kommunális hulladék is érkezik hazánkba, melyet egy automatikus riasztási rendszerrel kamerákon keresztül észlelnek a szakemberek. Ezt a huszadékot, kommunális hulladékot mi hajókkal vásárostamény térségében leszedjük. Tehát az azt jelenti, hogy a hulladékot kitereljük tiszedőhelyekre, összegyűjtjük, és leszedjük a Tiszáról. Gyakorlatilag most az elmúlt bő két hétben mintegy 250 köbméter PET palackot kommunális hulladékot gyűjtöttünk le a Tiszáról, és még további 687 köbméter szerves anyagot, huszadékot, fatörmeléket, tehát mindösszesen közel 1000 köbméter szemetet távolítottunk el a Tiszáról. Ezeket konténerekbe gyűjtjük, kiszedőhelyeken, és hulladéklerakóba elszállítjuk. Ez a munka azért nagyon fontos, mert a folyóban úszó szemét, amellett, hogy egészségügyi és esztétikai problémákat okoz, telíti a medret, a nagy fadarabokkal együtt pedig a vízi közlekedést, így a kompok működését is befolyásolhatja, korlátozhatja.